Sziasztok! Ezúttal egy nyelvészeti témával jelentkezem, mégpedig úgy gondolom, hogy a nyelvészetnek a legizgalmasabb területével fogunk most foglalkozni, ugyanis azzal arról fogunk egy picit beszélni röviden, hogy a társadalom felépítése, a társadalom tagozódása az hogyan tükröződik a nyelvben. Szép dolog egyébként a nyelvtörténet, meg jó dolog a grammatika, jó látni a nyelvnek a logikáját, de én úgy gondolom, hogy a legizgalmasabb és talán a ti szempontotokból a leghasznosabb területe a nyelvészetnek az, ami az élő, a működő nyelvvel foglalkozik, a jelenben működő nyelvhasználatot vizsgálja. És kezdjünk is bele ebbe a témába. Én a nyelvváltozatok címet adtam ennek a videónak, a tankönyvben ezt nyelv és társadalom címen találjátok. Mielőtt belekezdünk magának a témának a tárgyalásába, fontos azt tisztázni, hogy a nyelv az nem egy egységes dolog, és soha nem is volt az. A nyelv az mindig elevenen tükrözte, sőt, nagyon, nagyon gyorsan reagált a világ változásaira, és reagál a mai napig az emberek életére, az emberek közötti viszonyokra. Tehát a nyelv az egy élő, organikus valami, nem pedig egy szilárd, rögzített dolog, aminek van egy normarendszer, és az aztán az idők végezetéig így van. Tehát ez minden korban így volt, és én azt gondolom, hogy minden korban nagyon sokan gondolták azt, hogy na most aztán a nyelv az végképp válságban van, borzasztó, hogy a mai fiatalok hogy beszélnek, hogyan silányul el a szép, tiszta nyelv. Ezt így gondolták az én fiatal koromban, így gondolták minden bizonnyal a szüleim gyermekkorában is, és ma is nagyon sokszor hallani ilyen kritikus felhangokat a fiatalok nyelvhasználatával kapcsolatban. Én azonban úgy gondolom, hogy a nyelv az nem romlik, hanem változik, és nekem kifejezetten izgalmas az, ahogyan a mostani fiatalok, például a mostani popsztárok, és ezért választottam ezt a képet borító képként, és nagyon remélem, hogy Azaria és Desi nem fog beperelni, amiatt az ő képüket használtam. Szóval, hogy engem kifejezetten lenyűgöz, ahogyan például ők visszaadják a nyelvnek ezt a nagyon élénk, nagyon eleven sokszínűségét és változását. Na, vágjunk is bele. Azért annak ellenére, hogy a nyelv az egy, vagy mindamellett, hogy a nyelv az egy izgalmas dolog, és a mindennapokban használjuk, azért ez továbbra is a tudománynak is a területe. És a nyelvészetnek azt az ágát, ami az élőnyelv vizsgálatával, illetve társadalom és nyelv összefüggésével foglalkozik, azt úgy hívjuk, hogy szociolingvisztika. Tehát tulajdonképpen most ebben a videóban, meg még a következőben is a szociolingvisztika területére fogunk lavírozni. Nagyon sok minden meghatározza azt, hogy egy-egy ember milyen változatát használja a nyelvnek. Egészen pontosan minden ember nem egy nyelvváltozatot használ, hanem nagyon-nagyon sokféle módját, változatát beszélni a nyelvnek, ha úgy tetszik, mindannyian többféle magyar nyelvet is beszélünk egyszerre. Az, hogy milyen nyelvváltozatokat használunk, az több minden is meghatározza, ezt a tankönyvből vettem ki ezt az ábrát, ezen ezt jól nyomon lehet követni. Ezek között a tényezők között van olyan, ami nem rajtunk múlik. Hát az, hogy hány évesek vagyunk, vagy milyen a nemünk, vagy milyen szociokulturális hátterű családba születünk bele, az nem rajtunk múlik, viszont meghatározza a nyelvhasználatunkat. De vannak olyan dolgok is, amiket önszántunkból választunk, például, hogy milyen kulturális értékeket vallunk, esetleg milyen szubkultúrához csatlakozunk, milyen munkát választunk, milyen hobbit választunk. Tehát ezek általunk meghatározott tényezők, amelyek ugyanúgy befolyásolják a nyelvhasználatunkat. És ezzel a nagyon izgalmas és érdekes és folyamatosan változó viszonyrendszerrel foglalkozik a szociolingvisztika. Na, beszéljünk egy picit arról, hogy milyen normák érvényesek a nyelvre. Ahogyan említettem, egy nyelven belül sokféle, nagyon sokféle nyelvváltozat él, és minden nyelvváltozatnak megvannak a maga normái és a maga standardjei is. Ugye a norma kifejezésre nagyon sokszor találkozunk, legtöbbször ilyen javítás formájában, hogy háttal nem kezdünk mondatot, meg nincs olyan, hogy de viszont, tehát a nyelvi norma az újra meg újra előkerül, de fontos tisztázni, hogy a normák és a standardek azok mindig viszonylagos dolgok, tehát egy-egy nyelvi területen belül érvényesek, ezek nem kőbevésett
dolgok, arról nem is beszélve, hogy egy adott ember mondandójának az igazságtartalma, az semmilyen viszonyban nincsen azzal, hogy azt a nyelvi normához képest hogyan fogalmazza meg. Erre majd még vissza fogunk térni például a nyelvjárások tárgyalásánál. Na de tisztázzuk is ezeket a fogalmakat. Ugye nyelvi normának hívjuk azt a szabályrendszert, ami az általunk igényesnek vagy helyesnek tartott nyelvhasználatot meghatározza. Tehát megvan a norma rendszere a szaknyelveknek, megvan a norma rendszere a köznyelvnek, tehát a nyelv minden egyes szegmensének megvan az a szabályrendszer, hogy mi az, amit jó nyelvhasználatnak tartunk, és mi az, amit pedig rossz nyelvhasználatnak tartunk. És a normák gyakorlati megvalósulását pedig ezt hívjuk standardnek. Tehát amikor a normák, a szabályok a gyakorlatban megvalósulnak, ezeket hívjuk standardnek. És én egyébként azt gondolom, hogy a jó nyelvhasználat vagy a nyelvhelyességnek a kulcsa az, hogy a megfelelő beszédhelyzethez, a megfelelő normarendszer szerint tudjunk beszélni vagy megnyilvánulni, hogyha esetleg írásban kell megnyilvánulnunk. Na itt a nyelvi standardnek két nagy csoportjáról, vagy főleg két megvalósulása szokott előkerülni a hétköznapi életünkben. Az egyiket úgy hívjuk, hogy köznyelv. Köznyelvnek hívjuk a hétköznapokban használt nyelvet, ami mindenki számára érthető, ami mentes a tájnyelvi, vagyis nyelvjárási jellegzetességektől. Ezt használjuk a hétköznapi életben legtöbbször. Tehát úgy képzeljétek el, hogy a köznyelv a magyar nyelvnek az a verziója, amit a legnagyobb eséllyel mindenki ért, függetlenül attól, hogy melyik tájegységen él, hogy mi a szakmája, illetve egy bizonyos határok között, hogy milyen életkorú az adott ember, az érti a köznyelvet. Ezekkel találkozhatunk, nem tudom, például a napi sajtóban, a médiumokban, tehát a tévében, a rádióban, legtöbbször ezt a köznyelvnek hívott nyelvváltozatot használják. És maga a köznyelv sem teljesen egységes az egész országon belül, hiszen ennek van egy nyelvjárásibb színezetű változata is, mégpedig minden tájegységnek az országon belül megvan a saját regionális köznyelve. Tehát a köznyelv az egy icipicit máshogy hangzik Debrecenben és Debrecen környékén, icipicit máshogy hangzik Salgótarjánban és annak a környékén, vagy Szegeden és annak a környékén, tehát a köznyelvnek vannak regionális változata is. Ne legyenek illúzióitok, Budapest környékén is egy regionális köznyelvet beszélünk, mégpedig a Budapesthez és az agglomerációhoz kapcsolódó regionális köznyelvet beszéljük. Igen, és a köznyelvnek az igényesebb változatát szoktuk irodalmi nyelvnek hívni, tehát ez már inkább a műveltebb befogadókat tartja szem előtt, ahhoz, hogy az ember érteni tudja ezt a nyelvet, ehhez szükség is van egy bizonyos alapműveltségre. Ugyanakkor nem lehet éles határvonalat húzni a köznyelv és az irodalmi nyelv közé. Ez a határvonal is folyamatosan változik, máshol húzódnak a határok. Sokan mondják azt, hogy ez is silányodik, de én egyszerűen nem szeretem ezt a narratívát, hogy a nyelv az folyamatosan romlik, mert a nyelv az nem romlik, hanem változik. De a lényeg, hogy a köznyelv is és az irodalmi nyelv is, illetve a kettő közötti határ is folyamatosan változik, és soha nem teljesen egyértelmű és elvágólagos. Az irodalmi nyelvet használjuk, vagy használják értelemszerűen a szépirodalomban, a sajtótermékeknek egy már nem annyira a nagy közönségnek szánt változataiban, folyóiratokban, tehát ezeken a területeken találkozhattok az irodalmi nyelvvel. És egyébként a középiskolai tanulmányaitoknak az lenne az egyik célja, hogy ha nem is használjátok egyfolytában az irodalmi nyelvet, értsétek és tudjátok ezen keresztül kommunikálni, hogyha arra van szükség. Tehát nem az a baj, hogyha valaki
időnként slangben beszél, vagy nem olyan szabályosan használja a nyelvet, vagy kevésbé szerkeszti meg a mondani valóját, vagy emojikkal kommunikál. Nem az a baj, hogyha a megfelelő beszédhelyzetben ezeket a nyelvváltozatokat használjátok. A probléma az ott kezdődik, hogyha csak ezt a nyelvváltozatot tudjátok használni, mert az azt jelenti, hogy leszűkítitek a saját lehetőségeiteket. Tehát ahhoz, hogy később jól boldoguljatok, fontos, hogy többféle nyelvváltozatot is elsajátítsatok, így például a köznyelvet, illetve ennek az igényesebb, irodalmibb változatát is. Ezt pedig leginkább úgy lehet elsajátítani, hogyha igényes szöveges tartalmakat fogyasztotok. Tehát nem azért érdemes szép irodalmi műveket olvasni, hogy ne kapjál egyest az iskolában, vagy hogy ne tartsanak bunkónak, hanem azért, hogy a nyelvi világodat gazdagítsad vele, és többféle nyelvváltozatnak a birtokában legyél, mert így a saját kommunikációs esélyeidet fogod megnövelni. Jó, tehát ennyit a normákról és a standardekről, és picit beszéljünk a nyelvnek a sokszínűségéről. Ahogyan már a videó elején is mondtam, minden nyelvnek számtalan változata van, ezeknek saját normáik és standardjeik vannak, és ez alapvetően egy jó dolog. Tehát az, hogy a nyelv sokszínű, az egy jó dolog, ezt nem kell utálni, ezt nem kell romlásnak tartani, erről már beszéltem hosszan, nem ismétlem meg önmagamat. Itt még két aspektusról beszélnék, amiből ezt a kérdést vizsgálni szokták. Az egyik az a nyelvnek a földrajzi tagolódása. Ezt a tankönyv szereti vízszintes tagolódásként hívni. Én ettől egy picit írtózom, mert egy ilyen fura, rideg mértani jelleget ad ennek az egésznek, és ráadásul félrevezető is szerintem, úgyhogy én simán csak földrajzi tagolódásnak hívom a videóban, de ne csodálkozzatok, hogyha a tankönyvben ezzel a vízszintes és függőleges tagolódással is találkoztok. Na, tehát a nyelv földrajzi tagolódása alapján beszélünk különböző nyelvjárásokról, vagy szakszóval dialektusokról. Egy dialektus pedig nem más, mint egy adott földrajzi területen élők sajátos nyelvhasználata. Tehát más dialektust beszélnek az országnak az egyik felén, mint a másik felén. Erről majd külön is fogunk később beszélni. És itt olyan szavakat soroltam föl. Én az észak-magyarországi dialektust beszélve nőttem föl Heves megyében Eger környékén, és jól lehet a magyar köznyelvnek egyébként, tehát a magyar köznyelvre nagyon nagy befolyással volt ez az észak-keleti dialektus, azért mégis vannak olyan szavak, amelyek kívül esnek a köznyelven, ilyeneket szedtem össze, amiket eddigi tapasztalataim szerint csak azok értenek, akik hasonlóan arra felé nőttek föl, mint én. Ilyen például a foncsik, ami a cofot vagy lófarkat jelenti, amin nagyon furán szoktak rám nézni. Pont nem nagy tudom mennyire látszik, ez egy Petőfiről készült karikatúra, ahol Petőfi, ahogy mifelénk mondják, kácsingózik a széken, tehát hintázik rajta, amit ne tegyetek, mert veszélyes. Pillanat, mindjárt elvívom a következő, tehát a kácsingózik, de nagyon érdekes, ezen is furán szoktak rám nézni, amikor azt mondom az ajakra, hogy pitty, nem szoktam egyébként, mert már nagyon régóta nem ott élek, ahol születtem, tehát kikoptak valamennyire a nyelvhasználatomból ezek a szavak, de a pitty az azt jelenti, hogy ajak, illetve nagyon nagy megoszláson az országban az szerint, hogy hogyan hívjuk a kenyérvéget, most ahol én fölnőttem, ott dumónak hívják a kenyérvéget. Tehát ennyit a dialektusokról. Tehát magyarul ez azt jelenti, hogy ahol élsz, az meghatározza azt, hogy milyen nyelvváltozatot használsz. Hangsúlyozom, hogy akkor is, ha a fővárosban élsz. Tehát ha eddig azt hitted, hogy a magyar nyelvnek az egyetlen szent és igaz emelkedett változatát beszéled, akkor ki kell ábrándítsalak, hogy te is egy dialektust beszélsz, csak a főváros környéki dialektust. És a másik meghatározó aspektusa vagy befolyásoló tényezője annak, hogy ki milyen nyelvváltozatot beszél, az, hogy milyen társadalmi, tehát hogy a társadalmi tagozódásban hogyan helyezkedik el. Ugye ezt szereti
az a tankönyv függőleges, tehát hogy a nyelv függőleges tagolódásáról beszélni. Én ezt azért nem szeretem, mert azt az érzetet kelti, mint hogyha az egyik társadalmi csoport mondjuk alacsonyabb rangú vagy rendű lenne, mint a másik, holott erről nincsen szó. Egyszerűen csak arról van szó, hogy a társadalmi helyzeted, a társadalmi státuszod meghatározza a nyelvhasználatodat. Ezt hívjuk szociolektusnak, tehát a szociolektus egy adott társadalmi csoportba tartozók sajátos nyelvhasználatát jelenti. És az, hogy milyen társadalmi csoportba tartozol, az rengeteg minden meghatározza. Az, hogy milyen szociokulturális státuszú családba születtél, milyen az anyagi helyzetetek, milyen a szüleidnek az iskolai végzettsége, de fontos az is, hogy milyen életkorú vagy, nyilván más nyelvet beszélsz most, vagy más nyelvváltozatot beszélsz most, mint majd 10 év múlva fogsz. Fontos, hogy milyen hobbiaid vannak később, hogy milyen szakmát választasz. Tehát nagyon-nagyon sok minden meghatározza azt, hogy hányféle társadalmi csoportba tartozik egy-egy ember, és ennek megfelelően hányféle nyelvváltozatot beszél. Én például, és ezeket a szavakat szedtem össze, ugye magyar tanár vagyok, ami azt jelenti, hogy nagyjából tisztában vagyok az irodalomtudomány szakszavaival, így például értem, hogy mi az, hogy nibelungizált alexandrin, ugyanakkor több évig aikidóztam, tehát azt is értem, hogy mi az, hogy iriminage, dolgoztam meg, dolgozom a mai napig újságíróként, online újságíróként, ezért értem például, hogy mi az, hogy lead, és mivel Budapestnek abban a kerületében, ahol én élek, abban a közegben, tehát az oktatás fiatalok közelében azt is pontosan értem, hogy nagyon nem mindegy, hogy a gyerekem az a Jóskába jár, vagy a Pistába, mert az egyik az egy gimnáziumnak a neve, a másik pedig viszont egy helyi kocsmának az elnevezése, és ezt nyilván a 200 kilométerrel odébb élő öcsém nem érti, én viszont értem, mert ebben a közegben mozgok nap, mint nap, és ez meghatározza a nyelvhasználatomat. Hát ennyit röviden nyelv és társadalom összefüggéseiről. A következő videóban kicsit bővebben kitérünk a nyelvjárásokra, illetve a társadalmilag meghatározott különböző nyelvváltozatokra. Sziasztok!